Már olyan régóta várom ezt, itt az esélyük, hogy kiüssünk a VB-re. Hát miatt élek ez az álmom, hogy lássam őket kint játszani. Úgy hallottam egy interjúban, hogy a múltkori román vereség után most nagyon sokat edzettek, szóval biztosan meg lesz. Biztos Igen, hát nem ott valahogy feladták a küzdelmet, de azt mondták, hogy az életük is. Persze, de most jó lesz. Nyújts felé, yeah! Ne! Isten, picsába! Ne aggódj, most látom a srácokban van erő, visszabírják még hozni, ezek semmi. Jó, hát mondjuk megesik. Ne aggódj. Bármilyen csapattal megesik. Megúsztuk. Picsába, 2-0. Ne aggódj Béla, ez köztudott, hogy teher alatt sokkal jobban játszanak a magyar játékosok. A fiúk összeszedik magukat, érzem. Nem roppannak össze? Nem, ők nem olyanok. Mondjuk azt nyilatkozták, hogy most lelkileg rendben vannak. Persze, hát a román vereség után összeszedik magukat, ebben biztos vagyok. Ezt nem hiszem el, 3-0. Végünk van. Ne aggódj, most jön a félidő, majd ott újraépítik a védelmet, és a második félidőben simán behozzuk. Mindig így csinálják, igen, döntetlennel még tovább tudunk jutni. De gyors ez a rohadt holland. Ne! A rohadt életben 4-0! Ezt már tényleg nem lehet behozni. Isten, 4 gólt kapni egy meccsen, milyen rohadt ciki már. Yes! Legalább egyet rúgtunk. 11-esből semmit nem ér. Hát ja. Ne! Hát ezt nem hiszem el, milyen rohadt megalázom már a picsába. 5 gól egy meccsen. Teljesen megértem Bélát. Gyere vissza Béla, most egyre kiegyenlítettebb a meccs. Most lehet, hogy lesz valami, gyere! Nem tudom. Itt nézzeket. Hát ez öngól, befejelte full erőből ráfejelte a saját kapuja. 6 gól! Szét aláznak minket már külföldre. Láttad? Miért nem a hollandokra fejel ilyet? Szerintem hányadik volt? 5. vagy 6. 7. Legalább mindjárt vége. Persze. Örülök is, hogy nem jutottunk ki a VB-re. Legalább nem látjuk, ahogy eltipolnak minket ott. Jobb is sír, melyik álomba sírom magam. Elegem volt.